Oda néz, de tényleg. És veszem, bazd meg. Király vagyok. Nem vigyázz, kinázza. Csak a Györgyinek. Csak a Györgyinek beállt. Fosás. Rakéta. Rakéta. Rakéta a holdon. Ilyen felvétele nem lesz mindenkinek. National Geographic. Ja. Szerintem még csinál valamit, mert nagyon úgy. Mindjárt fingik egy nagyot. Hopp, egy déka. De hagyja meg. Dugd elő! Öcsém, mennyit bunyát. Bödöt lehet volna. Elsőrti volt ez. Milyen szép fara van, mi? Kecses. Kecses állat ez a ló. Mutasd a... Vigyázz, nehogy fölrúgjon, ezt komolyan mondom. Mi, hogy rúgna föl? Hogy? Ilyen felvétele... Vigyázz. A fog... Ja. Mindjárt. Föl. Hát, Azért mondom. A fogsor túlórázna. hátra fölrúg. Szega. Szia. Szeva. András vagyok. És hódítani akarok. Nem szabad megsúzni. Figyeld. Veszélyes gyerekek, mert spricolás veszély. Hallod? Ez egy ló, csak le van festve, most nézem. Készelted. Neked dugta, Andris! Homokos. Kurva jó! Kurva jó! Gitelón! És elment! Szia! Szia, menj aludni! Menj haza aludni! Pisíték, akitál, menj! A zebrán menjél át.